akivel igen jó barátságban vagyunk, már csak azért is, mert igen távol élünk egymástól. Vagy 10 esztendeje járt itt Magyarországon, és azóta áll közöttünk a disputa arról, hogy melyik a világon a legszebb nyelv. Ő ugyanis azt állította, hogy a német sokkal szebb, sokkal dúsabb nyelv, mint a magyar. Én nem sokat vitatkoztam vele, hanem levélben elküldtem neki azt a nyelvészeti mesét, amit én még filozofter éveimben hallottam. Ez a következő. Hottentottáknál, hottentotten, sok az erszényes patkány, bajtel rátte. Meg is szelídítik ezeket, és ketrecben potter tartják. A ketreceknek lécfödelük van, Lattengitter, amely vihar vetter ellen védi őket. Tehát a ketrec neve németül Lattengitter vetter potter, míg a ketrecbe zárt patkány a Lattengitter vetter potter bajtel rátte. Egyszer elfogtak egy merénylőt, Attentäter, aki meg akart gyilkolni egy szegény hottentotta anyát, hottentotten mutter. Pedig az Isten adtának 2 hülye, hebegő gyermeke is volt, Stotter, Trottel. Tehát az anya neve németül Hottentotten, Stotter, Trottel, Mutter, míg a merénylői Hottentotten, Stotter, Trottel, Mutter, Attentäter. Mondom, a merénylőt elfogták, és egy patkány ketrecbe, Lattengitter, Vetter, Potterbe zárták. De másnap megszökött. Egy hottentotta rendőr azonban elfogta, és büszkén jelentette a falu bírájának. Elfogtam a Bajtel Rattet. Melyiket? Hát az Attentäter, Lattengitter, Vetter, Potter, Bajtel Rattet. Melyik Attentäter? Hát a Hottentotten, Stotter, Trotter, Mutter, Attentäter. Ennyi, fiam, miért nem mondod egyszerűen úgy, hogy elfogtam a Hottentotten, Stotter, Trotter, Mutter, Attentäter, Lattengitter, Vetter, Potter, Bajtel Rattet. Hát valóban legszebb nyelv a német.